Sziasztok, én Gergő vagyok, és ez itt egy ilyen Minecraftos sorozat, a második rész. És hirtelen valaki napba állított. Igen. Ez egy, igen, Bende 2-2, és bocsánat, ha nem hallják, de az a lényeg, hogy ő itt van. Ugye, Bende? Ja, és ő egy zsírkirály, vagy hát rangban, és ez egy Mester MC, amit majd föl fogok tenni ezt YouTube-ra, hát fel is, ahogy látjátok, fel is van. Áú, leestem. Képzeljétek el, leestem. Oké. Én meg lementem, és csúnyán sérültem. Hát jó, aki repül, az könnyű. Mert nem jön a Slenderman. Ö, bam, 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 bam. Mm, ok. Egyébként miért tettél le két csesztet, ha semmelyikbe sincs semmi? Té... Ja, már... Jó, most vissza... Mi? Ja, de vissza tudom, jó. Na, várjál, semmi, várjál. Elmegyek, hogy van fafarm. Fa. Persze. Jaj, a dzsungel. De nem olyan, ami... Ja, nem olyan rendes fafarm, tudod. Csúnya beszéd nem kívánatos, büntetés jár érte. Na. Akkor téper. Fafarm. Van ilyen? Nem, nincs. Nem, mindegy. Mindenki nyomja meg az F8-at. Hát én nem nyomom meg az F... Tudod, miért nem nyomom meg az F8-at? Mert akkor szüneteltíti a videót. De egyébként mit csinál? Megnézed? Nyom meg az F8-at. Ja, tudom, igen. Téper. Menjél máshova, lehet, hogy azért. Nem jó, nekem nincs olyan fatelep. Majd megnézem. Téper. Erre, téper. Fatelep. Fatelep. Nincs nekem ilyen. De jó lesz az intenifa. Ja, ne nyom meg az Alt F4-et, tudod mi lesz vele? Lefagy a gép. Hm? Jó. Egyébként majd, ha nem halljátok a videóban a barátomat, akkor valami ellen ezt fogjuk tenni, ugye? Valamit megfogunk. És egyébként most nem laggolok. Hát azért egy picit laggolok, de nem annyira, mint előbb.
Azt mondta faszén. Nem faszén, faszén. Mert bocsánat a gáromkodásért. Ja. Ja, és ha akarjátok tudni, mivel veszem a videót, bandikam, vagyis azért laggolok. Bocsánat, majd lehet, hogy Frepszel is fogom venni. Mm. Ja, lehet. Tudod, hát most fogok felmenni a bunkihoz. Egyébként tudod, hogy benőtte az inda mindjárt felre... Ja, semmi. Ez nem nyers. Sült, de... Meg. Steak. Nem kell. Nem kell. Még nem vagyok éhes egyébként, de már kösz. Banki vagyunk. Mm. Mi van, ha felhőt beteszem? Laggolok? Ha felhőt... A felhőt nem kikapcsolom, Ó, basszus, skeletonok. Help, segíts! Itt laggolok is, nem vagyok jó. Haj, kutya, mutya. Robban az életem. Most, ahogy látom, nincs. Ez jó. Most nem hallak. De egyébként a teljesítmény az mit jelent? És mi van, ha energiatakarékosra teszem? Nem laggos. Nem laggol. Nem fog laggon. Még mindig? Hol vagy? Nem kell, most valamit csinálok. Gyertek, pókocskák. Itt van fa. Ne. Aha. Jó. Nem áll, ne szedd föl azt. Igen, most szedted föl. Nem kell. Adjad, hol van? Adjad. És adjál ívesszőt is.